Nem szeretek fogorvoshoz járni, de ha muszáj, akkor csak is Perfect Smile. Beköztes le szavakkal, mondja Hófehérke a hercegnek. Pók van a bugyitban. Hófehérke sietősre vette. Kia EV6. Bámulatos gépezet, akárhonnan is nézzük. A dél-koreai Kia első elektromosnak készült elektromos autója. Vagyis volt már elektromos Kia, de azokat szerelték benzin vagy dízelmotorral is, és volt, van hibrid is. Az EV6-ot viszont kizárólag elektromotor hajtja, vagy egy, vagy kettő. Az EV6 padlójában lehet 58 vagy 77 kWh akkumulátor. Létezik egy motoros, hátsó kerékhajtású változat 170 vagy 228 lóerővel. Ez az egy motoros, 228 lovas, nagyobb akkumulátoros verzió. Van két motoros összkerékhajtású kivitel 325 lóval, és érkezik a dual motoros legerősebb verzió 585 lóerővel. A leggyorsabb EV6-os 3,5 másodperc alatt ér 0-ról 100-ra, csak úgy, mint a Ferrari 458 Italia, ami egy szupersportautó. Ez pedig nem az. A Kia EV6 egy családi autó, valahol az SUV-k és a szedánok közötti formavilággal. Közel 4,70 m hosszú, 188 cm széles és 155 magas. Vagyis bátran kijelenthetjük, hogy az EV6 nagy autó. Hogy szép vagy nem, szubjektív. Mindenki döntse el. Nekem tetszik. Nagyon. Egyébként egyedi, bár felfedezhető benne némi Jaguar, nem is kevés, a hátuljában pedig az Aston Martin DBX. Szoros rokonságban áll a Hyundai Ioniq 5-tel vagy Ioniq 5-val, ami azért nem meglepő, mert a két márka egy vezetés alatt áll. Futurisztikus formák, kitűnő anyaghasználat és összeszerelési minőség, prémium. Ilyen egy villanyautó, ami egyáltalán nem unalmas. A vezetése sem unalmas meg minimalista, bár vannak szintetikus hangok, de ahogy kanyarodik meg gyorsul, vezetési élmény van. És alkalmasint síri csönd. 7,5 másodperc alatt ér 0-ról 100-ra, de gyorsabbnak érezzük. Gyorsan eltűnik az a bizonyos 2 tonna. Ha fel van töltve az aksi, akkor olyan 500 kilométert a VLTP szabvány szerint biztosan el tud menni. Hát ha a VLTP írja, akkor biztosan tudja az 500-at. Megfelelő töltővel 18 perc alatt 80%-ra tölthető. Az már nem sokkal több, mint egy tankolás. Az EV6 nem csak felvenni, de le is képes adni az áramot. Ha szükséges, akkor akár egy másik villanyautót is tölthetünk vele. Az alapverzió 16,2 milliótól indul, amiben most ülünk 17,5-től. Konkurencia számára például a Mustang Mach-E vagy az Audi Q4 e-tron. Egy hónapja elektromos autón járok, és ennél jobb autó nincs a városban. Ezt komolyan mondom. Az elektromosnál? Az elektromosnál. Tele van a város szállító járművel, én biztos kötelezővé tettem volna, hogy elektromos legyen. A szállító? A szállító. De még a robogót is. Olyan mennyiségű szállító szakadt a nyakunkra szerintem az elmúlt egy évben, mint még soha. Közlekedési, politikai kampányszöveget hallottunk. Nem is értem, hogy eddig miért nem jártunk elektromos autón. De nem volt. Igen. De miért nem? De hát erős volt az olajlobbi. Biztos. Ami visszatartott az elektromos autótól évekig, hogyha valami elektromos volt, akkor az randa volt. De ez most már megszűnt, tehát most már ez kimondottan szép autó, és ez ráadásul csak elektromos, nem? Vagy ez csak elektromos. Ez kimondottan szép ez az autó. Hihetetlen. Az, hogy most a családot mivel fogom szállítani, hát valószínűleg még a busszal egy ideig, de hogy városban... Hát akinek 10 gyereke van, és 2-ről tud. De hogy városban nincs ennél jobb, az biztos. Erről jut eszembe. Két férfi beszélget, és megkérdezi az egyik. És te milyen a feleséged az ágyban? Hát nézd, van akinek bejön, van akinek nem. Ó. Nagyon jó ez az autó, és nagyon tetszik a belseje.
mit is mondhatnék, gondoljunk csak a Samsung telefonok minőségére. Dél-Korea most éppen a teljes autóipart előzi kanyarban. Amerika, Európa, ébresztő. Kövess, iratkozz fel, szedd alá!